Fáradtság, levertség, a tél közelettével sokan hajlamosak vagyunk ezeket érezni, vagy depresszió közeli állapotba kerülni. Lehet, hogy egy kiadós alvás segíthet, de ez figyelmeztető jelzés is lehet a szervezetünk részéről. Ha ugyanis a méreganyagok felhalmozódnak a testünkben, akkor az előbb hallott klasszikus tüneteket érezhetjük. A méregtelenítéssel azonban nagyon kell vigyázni, ha felelőtlenül kezdjük el, az akár végzetessé is válhat. Sárgarépa avokádókrémmel, gyógyteák, zöldségekből és füvekből készült zöld ital, vagy éppen megsózott eper. Ismert és eddig még ritkán látott terápiák méregtelenítéshez, lugosításhoz. Van valamilyen tünet? Fáradékonyság mostanában? Fáradékonyság, igen. A klasszikus, de ezen kívül többi között koncentrációs és alvászavarok is fellépnek, ha a szervezetünk méreganyagokkal telítődik. Nicolette ezért eldöntötte, méregteleníteni fog, ehhez pedig szakember segítségét kérte. Ami szerencsés, hogy nehézfém túladagolás az nincs a szervezetben. Ez kimondottan előnyös, hogyha majd méregtelenítésről van szó. Most ugyanis nem kezdheti el a méregtelenítő kúrát, ennek pedig több oka is van. Kicsit magas a cukorbevitel. Ez amúgy jellemző, hogy általában a szénhidrát meg a cukorbevitel az magasabb? Ja, abszolút, igen. Fontos tehát, hogy először a szervezetünket hozzuk tökéletes állapotba. Attila természetgyógyás szerint azonban másokból kifolyólag sem ajánlott ezekben a hetekben, sőt hónapokban a méregtelenítés. Amikor a 15 fok fölött van és 25 fok alatt van a hőmérséklet, az a tökéletes időszak, amiben méregteleníthetünk, akkor a legkevesebb a szervezetben, a szervezetnek a terhelése, akkor a minimális. Tehát méregtelenítésre mindenképpen az őszt vagy a tavaszt válasszuk. A téli időszak arra lehet alkalmas, hogy szervezetünket formába hozzuk. Az úgynevezett biorezonanciás vizsgálat percek alatt képes feltérképezni testünk legfontosabb szerveit. A fő fontos méregtelenítő szerveket vesszük figyelembe, a máj, vese, bőr, tüdő, ezek mind méregtelenítési méregtelenítő szervek. Fontos tehát, hogy csak akkor kezdjük el szervezetünk tisztítását, ha tökéletes állapotban vagyunk. Ellenkező esetben a kúra akár végzetes is lehet. De a bajt, azaz a méreganyagok felhalmozódását, az elsavasodást meg is előzhetjük. Az én véleményem az, hogy az elsavasodás szinte valamennyi betegség melegágya. Dr. Robert Young amerikai mikrobiológus és táplálkozáskutató, a világ egyik legelismertebb szakembere. Állítja, hogy a megoldás a lugosításban rejlik. Ha a test savbázis aránya egészséges egyensúlyban van, akkor a kórokozók képtelenek benne megtelepedni, így pedig a betegségek is elkerülhetők. A pH értéket 0-tól 14-ig terjedő skálán mérjük. A szervezetünkben a normál pH értéke 7,365 ezred. A testünk egyetlen célja, hogy ez az érték állandó maradjon, ezt a szintet pedig megfelelő táplálkozással tudjuk fenntartani. Dr. Young szerint egészségünket, sav-lug egyensúlyunkat főleg zöldségek és gyümölcsök fogyasztásával tudjuk elérni, vagy éppen fenntartani. Ő minden nap reggelire és ebédre is ezeket fogyasztja. És mi a helyzet a vacsorával? A vacsora általában ugyanaz, mint ebédre. Ha hiszi, ha nem, ez egyáltalán nem unalmas, csak meg kell találni a jó kiegészítőket. Zöldségek esetében ezek különböző mártogatók, krémek lehetnek, a gyümölcsöknél azonban más a helyzet. Egy kis sót teszek rá, egy kis citromlevet, kóstolja meg. Fantasztikus, elképesztően finom. Sós gyümölcsöt eddig a pillanatig nem ettem, de tényleg ki kell próbálniuk. A kutató szerint egyébként a só egyáltalán nem káros, sőt, szervezetünknek kifejezetten szüksége van rá ahhoz, hogy a savbázis arány megfelelő legyen, és így fizikailag is tökéletes állapotba kerüljünk. A vitalitással, az energiával Zoltán Erikánál nincs gond, nem véletlenül. Hogyha sok zöldséget, gyümölcsöt fogyasztunk, abból azért nagyon nagy bajunk nem lehet. Nincs is. Erika a napokban adott nagyszabású jubileumi koncertet, ami ugyan feltöltötte energiával, de fizikailag sokat kivett belőle. Ezért a jobb idő beálltával ő is tervez egy tisztító kúrát. Méregtenítés az egy dolog, az egy fontos rész, de az én életemben mindig nagyon fontos az is, hogy ha lehet, akkor minél legyen könnyebb, tehát az energiabevitel legyen meg, de közben ne hízlaljam magam. Ehhez pedig Erikának is a zöldségekből készült ételek váltak be, és miközben hathatós segítségemmel az esti vacsorához válogatja az alapanyagokat, egy kis praktikát is megoszt velem a téli nátha kezelésére. Fokhagyma gerezdeket kell az embernek egy kicsit az órába, meg a fülébe dugdosni, és úgy kihozza
náthát egy fél nap alatt, hogy valami csuda. De vissza a méregtelenítéshez, az, hogy mit is alkalmazunk leggyakrabban. Rizsdiéta, káposztaleves, gyógyteák, zöldség és gyümölcssokkok. Itt a Magellánban korábban egy kellemetlenebbnek tűnő beavatkozást is láthattak, az úgynevezett kolonhidroterápiát, azaz a beöntést. De Király Lindának is van egy amolyan amerikai módszere. Ez végül is citromból áll, ásványvíz, juharszirup és cayenne-bors, ez a nagyon csípős paprika, ami elvileg segít kitisztítani a szervezetet. A Linda által ajánlott lötty egyébként egy drasztikusabb megoldás, aminek főleg a testsúly csökkentése a célja. De egy pillanatra kanyarodjunk még vissza dr. Younghoz, akinek szintén van tippje azok számára, akiknek nincs ideje arra, hogy különböző gyümölcs és zöldségtálakat állítsanak össze. Ez egy koncentrátum, amiben összesen 49 különféle zöldség, gyümölcs, zöldfű, valamint csíráztatott gabonaszem található. Az íze nem is volt rossz, de egy kis citromlével és sóval ez is javítható. Tehát méregteleníteni sokféleképpen lehet. A lényeg, és ebben minden szakember egyetért, hogy együnk sok zöldséget, ígyunk sokat, figyeljük és ellenőrizzük a pH értékünket, valamint, amit nem lehet elégszer hangsúlyozni, mozogjunk rendszeresen. És azt se felejtsék el, hogy méregteleníteni ősszel és tavasszal lehet. Ellenkező esetben a kúra többet árt, mint használ.